titeket a láthatatlan kapuban. Éreztetek már úgy, mikor egyedül vagytok, hogy valaki nagyon szorosan átölel titeket, vagy egy gondolat, ami valójában nem is a tiétek. Ezek üzenetek számotokra. Azoktól, akik már nincsenek velünk, nem élnek itt a földön, hanem a mennyországban angyalként élnek. Nem látható, nem látványos, nem készül fából se üvegből. Ez a kapu rezgés, érzés, nyitottság afelé, hogy szeretetből és tiszta szívből érzed azt, amit üzennek neked. Találkozik a láthatatlan és a látható, és a múlt. Tehát nem ismer határokat, sem időt, sem teret. A világ nem félelmetes. Épp ellenkezőleg ott őrzik azokat a gyógyulást, mutatást. Hallgatni kell, látni a szívünkkel, szeretetből, engedni, hogy a kapu megnyíljon előttetek. Hatatlan kapu bennünk él, és ha elég bátrak vagyunk, akkor találkozhatunk azokkal, akiket már rég nem láttunk. A szeretet felé és a békesség felé. Légy önmagad, legyen szép napotok, és ha tetszett a videó, írd meg kommentben a véleményedet. Sziasztok!